Sziasztok, én Supra vagyok, és szeretném nektek bemutatni ezt az internetes játékot, a Good Game-től az Empire-t, Good Game Empire. Hát én már volt egy bevezető üzenet, meg hogy kell építeni, stb. És akkor én csináltam magamnak egy zászlót. Na, akkor kezdjük is el. Egy birodalom születése. Hű, barátom, bátorságod jutalmát, saját kastélyt kaptál. Kérlek, engedd meg, hogy tanácsod legyek, amíg beletanulsz a kastély urának teendőibe. Jó, hát itt kapjuk a feladatokat, stb. Amúgy már van egy 7-es karakterem, csak most újat kezdtem, videó kedvéért. Nagyon jól van. Erőforrásokra van szükségünk. Kastélyod építéséhez erőforrásra lesz szükséged. Ezeket az üzemeket hozzák létre. Amúgy ez egy let's play videó lesz, hogy hogyan játszál, hogyha a kedvem van ezzel játszani, szerintem nagyon jó játék, és el lehet vele játszani. Na, azt mondja, hogy építkez favágó szint 1. Építkez kőfejtő. Oké. Én már előre tudom, hogy miket kell csinálni. De... Oké. Második szintű vagyok, már kapok rubinokat. Fejleszteni kell. Oké. Mit akarok én? Nagyobbat akarok, mert... Oké. Védelem van szükségünk. Uram, én vagyok az első hadvezéred. Én katonai tanácsadót. És katonai tanácsadót. Az én dolgom a kastély biztonságának biztosítása, és ehhez katonákra van szükségem, akik megvédenek minket. Oké. Barakkot kell építenem. Ide. Forgatom ide. Egy rubin. Nem pazarlok. Toborozzunk. Hoppá. Igen, itt lehet majd toborozni, stb. A 3-as szintén vagyok. Szerintem én elkezdek toborozni. Nem tudok, jó? Oké. Gazdaságot kell építenem. Most nem fogom húzni itt az időt. Kész. Oké. Van is népességem? Nem, nincsen. Lakóház. Igen. Jó. Még építek egy kis lakóházat, már kell a népesség. Ez azért is fontos a népesség, mert... Kastélybővítés. Még bővítsem? Nekem jó. Oké. De azért kell a lakóház, mert ugye, hogyha több népességed van, több adót tudsz szedni, meg kenyeret, meg stb. Én azért is fogok most építeni. Most építenem egy védelmi műhelyt. Most nem fogom pazarolni az időt. Igen, kész van, oké. Na. Új feladatok, király. Oké. Építenem kell. Jó. Igen. Védelemhez is kell egy valamit tennem. Ja, hát igen. Ezeket be kell ide tenni. Védjük a várkaput. Már 4-es vagyok. Castle. Supra. Így. Üzenet, egy kis segítség. Most, hogy biztosította a kastélyt és védelmet, ismét a gazdaság felé fordítva figyelmet, hogy növeljük a vagyonodat. Favágó. Második szintig. Király. Na szóval azért is fontos a több népesség, mert ugye több lesz az adót többet adnak, stb.
Na szóval most nekem a legnagyobb baj volt az, még valamelyik karakteremmel, még régebbi. Az volt az egyetlen egy baj, hogy túl zsúfolt volt, és nem tudtam építeni, és bővíteni se tudtam, szóval minden szint után próbáltuk meg bővíteni a kastélyt, mert nem lesz helyetek, és ez nagyon szar lesz így. Táborhely. Jó. Hát én a táborhelyet ide szoktam építeni, hogy közel legyen a védelmi műhelyhez. Aztán itt ezt kell csinálni, szedni kell az adót. Nem egy olyan nagy izgalmas, de majd kell csinálni izét is. Majd menni kell. Hogy hívják valami? Buzogányos kell toboroznom. Jó, szóval menni kell majd mit csinálni? Mindjárt szembe jut. Harcolni, igen. Szóval toborozni kell, meg minden, buzogányos, 57 másodperc. Oké, és akkor majd erre kell a világ térképre menni, és akkor ott lesz, hogy ott lesznek a rablóbáró kastélyok. Először azokat kell kinyírni, mert azok adnak cuccokat, meg amúgy is még a online playeröket nem tudod megölni, mert azok is mind ilyen 10-esek, 20-asok. Szóval értitek. Még ezt toborozza, addig én próbálok építeni, de hát látom, nem lehet most semmit. Szóval toborozza. Már van 234 rubinom. Ha jól megy és tetszik nektek a videó, akkor több részt is csinálok, de ebben a részben most ennyi. Hogyha tetszik, akkor nyomd rá egy lájkot, és támogasd a munkámat legalább ennyivel, meg annyival, hogy iratkozzatok fel. És hogyha tetszik tényleg, akkor tovább fogom csinálni. Na, sziasztok!